Most vesz, mert most világít. Jó, Na, van, anya akkor... eddig beszélt fölöslegesen, most megsúgom. A technika ördöge kibabrált vele. Kevés ez a sampon. A szar a sampon nem habzik. Hagyjál még. Mert az a lábára kell, nem a fejére, megvan? Elég marra. Ide Hogy ma vége, reszked, ide. ma nem, ma nézzétek, ma reszked. Annyi reszked, Egyébként Hallod? is reszkedne, hideg a víz. Jó van, az hűlt egy kicsit legalább. A nagy melegbe. Hú, mennyi bolhás a víz, azt a becsal. Jaj, mi miért reszked annyira? Szokott mindig. Rába De a reszked. fejét nem kell megtakarítani? Leöntöttük, hát hogy Fejét. legyen még jobban. Orrára nem akarok. Hozol pucit, ezért. Seggét is, vagy azt felemelem a farkát. Ki azt is megszokta. Azt húzd már le róla, ha van. Niki, azt meghagyjuk neked. Az lesz az ajándékod. Hát ott Viktor, Húzd már ott le már róla. még nem is vizes a Oda van segginél a száradva. szőr, nem? Hát most nem azt mondom, hogy a szart húzza le róla. Vizes az. Reszked a lába. Lába Azt mondom, Meg. hogy mentem a siessetek vele, mennek a... Na, jó van már ez. Spaklizat. Minek spakliznek? De leöntjük vödörből is, nem? Leöntjük, igen, csak nagyják. Nagyon habos. Törölgessed közben a másik kezeddel, hát mit csinálsz? De miért habzikál, miért izé annyira reszked? Még. Öntsed, hát ebből van víz. Ebből van víz. Visszamegy önmagához. Na? Fejebről is, nyakától, fejétől, innentől. Öntsd el melyik oldalra. Középre öntöm, azt majd te csak elizéled. Olajfót, ezzel mit csinálunk? Azt Hát hagyjad az ott rajta, marad. az tetoválás. Farkánál ezt te mosod. Így, Közel. Így beöntést is kapsz. Na jó van, megemeljük majd? Na. Ne emeljük meg szerintem, csak öntsük le. Nem? Hát öntsed, de azt gondolom, hogy emeljem az elejét. Nem, hát. Na Meg jó utána van, ma kiveszed kikapcsoljam belőle. ma, nem? Ha, ugyanazzal. Jó van, Fejénél ma. kezd.